Sziasztok srácok! Ebben a videóban folytatni fogjuk a Minecraftot. És hát mindjárt kiderül, hogy jó helyre léptem ebbe. Na de azt szeretném mondani, hogy azért nem ugyanott vagyok, mint tegnap. Mert tegnap leforgattam egy videót. Csak a testvérem csúnyán beszélt, meg ilyesmi, de térképpen hátra vissza tudok menni, de nem. És Zsófi miatt meghaltam, de hát ebbe a részben nagyon meg szeretném keresni, hogy hova költözzünk le. Szóval próbáljunk meg erre. Menjünk el a faluba, és költözzünk le oda például. Szóval már le akarok költözni, az van. Szóval nem akarom sokáig keresgélni a helyet. De az van, vagy vasárnap, vagy a hét pár napján lesz videó. De vasárnap biztos, hogy lesz. Szóval hát most ott van közben. Pedig pont most akartam gyors megvágni a videót. Szóval ez tegnap forgattam volna egy ilyen 5 perces videót, mert fáradt voltam. De most jó kedvemben vagyok, és forgatom ezt a videót. És itt amúgy tök jó, mert ezt már ott felfedeztem. De szerintem ide ez nagyon tetszik ez a hely. Szóval szerintem oda most lecuccolok. Itt valamelyik házba idéglenesen lecuccolok. És szerintem menjünk el bányászni, vagy gyémántot találni, keresni. Itt letáborozok most. És idegesít, hogy nincs fám. De mivel ez ideiglenes ház, ezzel lebonthatom. Na jó, nem azt a részét, hanem úgy ezt. Pút, béna vagyok. Azt nézem, hogy nincs kint semmi ellenség. Béna vagyok. Ja. Srácok, olyan béna vagyok, hogy inkább hagyjuk. Egy láda pont kijön.
lecuccolok. Csak a cselkányomat hagyom magamnál, hogy tudjunk bányászni. Igen, az előző részben. Ne nézzétek vissza az előző részben. Nem ott szereztem, csak tegnap. Hát ott szereztem. Majd át fogom craftolni egyébként a cuccaimat. Közben ezt a pár kis szett ruhát, ezt felveszem. Ezeket is. Téma vissza is vethetjük ezt a helyet. Szóval ezeket magamnál kell hagynom. Hát a húsi az maradhat is nálam. Még a kenyeret kéne átcserélni mára. Jó kis leszünk. Felvesszük. Szerintem mehetünk amúgy le vágjam. Egy megoldás lehet, hogy leviszek pár botot, 2. És itt elkezdek ásni. Mindjárt csak most egy picike vágás lesz, és lássuk. Hát nem sokáig jutottam, a fákja nélkül nem lehet nagyon megkeresni a dolgokat, de még próbálok ott sötétbe szenet keresni. Látszok, hát ástam egy picit, és szereztem elég sok szenet azóta, azért vannak ilyen lyukak. Hát ásunk egy picit előre. Látjátok, még itt is van szél. Végre! Végre! De mennyi van vajon itt? Végre! Úr Istenem! Bocsánat, csak véletlen leállt a kamera, de rájöttem, hogy vascsákány nélkül nem lehet kiütni a szenet, gyémántot. Szóval szerintem el kéne felásni, mert csak a gyémánt érdekel, hogy ássuk le a 10-es, vagy nem tudom, hogy a szintre, vagy a 11-es, ahol most vagyok. Csak az érdekel, de mehetünk fel. No. Hát így most tovább fog legalább tartani nektek a videó. No, itt van még szén, de még egy vágást kell csinálnom, mert nem akarom mutatni a videóban, hogy mennyit kell itt fölfele mennem. Csak kiégettem a vasat, hát szereztem elég. Közben voltam már kint is, szereztem botot, meg fát, hogy átraftoltam nem tudok beszélni botra.
elsősorban csinálok egy sárkányt. Hát szerintem meg még egy vödröt kéne, amit megtöltök vízzel. Szóval kimegyek megtölteni vízzel, és igen. Hát, kiásom a gyémántot. Ki gondolta volna, hogy már a harmadik részre találok gyémántot. Köszönöm. Jó. Akkor beszélgessünk, amíg visszaérek. Hogy én remélem, hogy remélem ti is remélitek, hogy elég sok gyémántot találok. Remélem szerzek 24-et, vagy annál többet. Egy olyan helyen. És hát nem tudom. Szerintetek ott táborozzak le, vagy menjek még el messzebb? Szóval nem tudom. És ezt ne írogassátok, hogy találok gyémántotok. Nem értatok még, csak nem akarom, hogy később se írjátok. Ez, hát biztos átléptek kreatív, és úgy leraktad a gyémántot, ezt a sokat, hogyha találtál sokat. Mert nem láttátok pontosan. Nem leraktam. Értitek? És ezt nem azért mondom, mert ezt csináltam, hanem mert nem csináltam. Szóval, majd ezt is írjátok meg, hogy jövő héten Among Us-os vagy Brawl Stars-os videó legyen, vagy ilyen bemutatom az új kamerát. Most nem kamerát, hanem ilyen a telefonnak a kameráját ilyen megcsinálni, mint hogyha igazi kamera lenne. És azt csináljam, hogy folytassam a 4. résztől. Hogyha héten kerül fel a videó, az lesz a 4. rész, és akkor hétvégén valamelyik közül választhattok. De most megyünk le. És most nem leszünk bének. Mi nem folyatjuk le a vizet. Fú, hogy már zombinak kell ott lent lennie. Na már. Na. Egy. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 12 van eddig, igen. Még itt is van. 13. 14. 15. 16. 17. 18.
19, 20 és 20. Nem, még ott van. 21, 22, 23, 24. No, várható volt, hogy 24-nél nem lesz több. Várja már. 24-ből kell egy szettet kihozni. Hát, megvan a szettem. Ezt ki gondolta volna, hogy harmadik rész zombi szett. Ja, megvan. Na erre azért nem gondolt volna senki. Hú, de sötétlen. Ja, nincs is ott sötét. Ettől a bányától már most kérek semmit. Ezzel a bányával én megelégettem. Ezt Milán csinálta. A legjobb barátom. Adta meg erre az esélyt. Hát ezt nem... nem találok szavakat, Istenem. Nem találok szavakat. 2, 3. Nem lehet itt kicserélni, mint gépen. Mert nem tudom leszedni magamról ezt. Na már. Ne! Valahogy cseszekedek vele. Most bocsánat, de... Mindjárt jövök. Sikerült. Szóval... Megvan a szettünk. De azt szeretném mondani, hogy ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Hát nem hiszem el, hogy szereztem meg harmadik részén Minecraftnak. De sziasztok!